Nagyon kelletek, hogy segítsetek. Kényszert éreztem arra, hogy én legyek a legjobb. Tehát nem csak egy, hogy de jó lenne, szeretném, hanem amikor arra gondoltam, hogy második leszek, vagy nem nyerem meg, vagy nem leszek ebben a sportágban a legjobb, akkor fizikai fájdalmat éreztem, hogy ez nem történhet meg. Itt nincs gúzni, csak simán megfogod, és ez a fogáserő, és megemeled. Lelke van a teremnek. A tulajdonosok ezt nem üzleti célzattal csinálják elsősorban, hanem ez a szerelmük. Ezért élnek, ezért halnak, ebben nőttek fel. És teljesen más úgy csinálni egy vállalkozás, hogy te a szerelmedet, az álmodat valósítod meg, mint az, hogy csak simán számadatokat nézel. És ezt úgy érzem, tükröződik az edzőteremben ez a dolog, ugyanis mind szakmaiságban, mind arra, hogy itt tényleg arra törekednek, hogy jól érezzék magukat az emberek, és minőségi edzésmunkát tudjanak végezni fantasztikus környezetben. Ezt nevezném azt, hogy Kátler lelke, ez a Kátler Fitness Győr.